Sziasztok! Mondhatnám azt is stílszerűen, hogy jó reggelt. 2025. június 2-a, nagyjából hajnali 5 óra van, és ma reggel dobott ki az ágyam azzal a gondolattal, hogy elkezdjek végre felvenni videókat, és elkezdjem megosztani azt a gondolat folyamot, ami most már hónapok óta feszít belülről. Engem Lajkó Tamásnak hívnak, fogok majd természetesen bemutatkozó videót is csinálni, de röviden elmondom most így a legelső videóban, hogy én villamosmérnökként kezdtem a pályámat, aztán számítástechnikát tanultam, aztán manuálterápiával foglalkoztam, és most már több mint 10 éve tanítom az Access Consciousness, Access Bars tanfolyamát, stresszoldó fejkezelés tanfolyamát, ami messze túlmutat egyébként egy egyszerű fejkezelésen, meg az egyszerű stresszoldáson, mert valójában arról van szó benne, hogy hogyan tudjuk az életünket és a világunkat teremteni. És az oka annak, hogy én ezt a videó sorozatot elkezdem most, az, hogy több mint 35 éve képezem magam és képezzük magunkat Judittal a párommal, és hosszú ideje érzem már azt, hogy el kéne kezdenem célzottan átadni azokat a gondolatokat és azokat a tapasztalatokat és azt a tudást, amit felhalmoztam és időnként szisztematikusan összeraktam. Aztán amikor az Igen ember című filmre visszagondoltam, eszembe jutott belőle a futva fényképezés. Nekem nagyon tetszett annak idején ez a rész. Rájöttem közben, hogy a futva fényképezés az nem nekem való, így hát elhatároztam, hogy gyalogvideókat fogok gyártani, úgyhogy ez itt a reklám helye, hashtag gyalogvideó. Úgyhogy ez lesz a márkajelzés, mondhatjuk úgy is. Annál is inkább, mert a legjobb gondolataim reggel és gyaloglás közben szoktak jönni. És hadd kezdjem azzal, hogy ha már tudást, meg gondolatokat szeretnék megosztani, hogy akkor megosztom ezt a rövid kis gondolatsort, hogy keresd meg, hogy mi az, ami téged ellazít, mi az, ami téged inspirál, mi az, ami téged motivál. Dr. Dane Heer, aki az Access Consciousness társalapítója, osztott meg néhány gondolatot erről egyszer, amikor Budapesten volt, egy előadást tartott, és ő azt mondta, hogy ha úgy érzed, hogy rátelepszik a világ, ha úgy érzed, hogy nem látsz ki magadból, ha úgy érzed, hogy nem tudod, hogy hogyan tovább, akkor keresd meg, hogy mi az, ami neked hozzájárulás, mi az, ami téged kiold, mi az, ami téged inspirál, mi az, ami téged motivál, mi az, ami téged beindít. Ez lehet például egy dal, egy jó zene, lehet egy gyertyafényes vacsora, lehet egy intenzív mozgás, egy testedzés, lehet egy jóga, egy meditáció. Nálam a gyaloglás jött be, és ez az, ami engem igazán el tud lazítani, és igazán inspirálni tud. Úgyhogy ezért kezdem el most ezt a videósorozatot, hogy ebben a formában elkezdjem nektek átadni. Lehet, hogy nem lesz mindig tökéletes a frizurám, meg a make-up, mert hogy ugye sokszor hajnalok hajnalán fog ez megtörténni, de itt vagyok Veszprém határában kint, természetközeli állapotban, és úgy érzem, hogy ez egy hasznos dolog lesz. Hogy honnan jövök, hová megyek, röviden még erről. Személyiségfejlesztéssel kapcsolatban messziről jövök, és nagyon sok mindenen mentünk végig Judittal a párommal, és gyakorlatilag családilag. De erről majd máskor fogok beszélni, nem akarom nagyon hosszúra húzni ezt a videót, viszont röviden az Access Bars-ról mondanék annyit, hogy ez volt az, ami igazán az életemben gyökeres változást hozott. Ezért is tanítom még mind a mai napig, mert lelkes vagyok a technikáért, a kezelésért, magáért, és ami úgy gondolom, hogy páratlan abban a tekintetben, hogy milyen hatékonyan tudja a stresszt és a nézőpontjainkat, a blokkjainkat, a gátjainkat kioldani. Úgyhogy én innen jövök, és folyamatosan tanítom mind a mai napig az Access Bars-t, most már 10 éve, úgyhogy szó szerint életek ezreit láttam megváltozni ennek a technikának a hatására és ennek a segítségével. Ahová pedig tartok, ez pedig én úgy hívom jelen pillanatban, hogy tudatos teremtés a gyakorlatban,
és majd erről is fogok viszonylag sokat beszélni, mert hogy jelen pillanatban én azt látom, hogy zavar van a világban, és zavar van az emberek fejében. Igen, sokszor zavar van az én fejemben is, ugyanis mindannyian szeretnénk magunkat jobban érezni, szeretnénk magunknak jobb életet teremteni, de hol kezdjük el? Rengeteg lehetőségünk van, és rengeteg nézőpontrendszert tesznek be a fejünkbe, hogy hol kezdjük és mit csináljunk. Mondok egy példát, néhány héttel ezelőtt kaptam ezt az inspirációt, hogy azt láttam a neten, hogy mindenhonnan ez jön, hogy pénz, pénz, pénz. És felmerült bennem a kérdés, és fel is tettem ezt a kérdést, hogy tényleg a pénz a legnagyobb problémád? Tényleg a pénz az, amivel kezdened kell? Mi van akkor, hogyha van más életterületed, ami, ami az elakadásodnak a kulcspontja lehet? És hogyha azt megoldod, ha azt megváltoztatod, akkor megváltozik az életed. Úgyhogy első reggeli gondolatnak akkor ezt a kérdést javaslom, hogy mit gondolsz, mit érzel, mi a te tudásod arról, hiszen végtelen lényként minden tudásod megvan. Mi a tudásod arról, hogy hol kell kezdened az életed megváltoztatását? És mivel ezek a videók önfejlesztő videók is, ezért magamnak is felteszem ezt a kérdést, hogy mi az én tudásom erről. Köszönöm, és röviden még megosztom veletek a napfelkeltének az utolsó pillanatait. Nem tudom, hogy sikerül-e úgy fordulnom, itt mögöttem, most itt fölöttem, glóriaként felkel a nap, ez már csak a humor része. Úgyhogy szép napot kívánok nektek, és akkor jelentkezem majd a folytatásokkal. #gyalogvideó. Sziasztok!